Hello, és üdvözlök, itt vagyunk egy újabb videóban, és a mai videóban, mint ahogy láthatjátok, elkezdtük a My Summer Card. Nagyon vártam, srácok, ezt a sorozatot, hiszen személyesen imádom ezt a játékot. Szóval gondoltam, hogy akkor csinálok is belőle egy sorozatot, úgyhogy itt is vagyok az első résszel. A mai részben igazából legfőképp rámegyünk kicsit a pénzszerzésre, illetve arra, hogy a Satsuma gurulhasson, tehát talán összebírjuk rakni már a futóművet. Hozzuk létre a forgalminkat, név, szóval srácok, én azt írom be, hogy Vendel. Nem akarok itt így rendes családnevet, hogy csinálom probléma. Csak akkor már születünk is, mert ezzel nem húzom tovább az időt, szóval nézzük is akkor a házunkat. Csak itt is vagyunk a házunkban. Itt vagyunk jelenleg a szobánkban, ugye itt fogunk majd alukálni. Igazából, ha jól tudom, pontosan itt is van a konyha, és itt van a sör, a főszereplőnk. Itt van ugye a hűtő, elméletileg. Itt van egy kis spájz, egy ilyen kisebb tárolónak tűnik. Itt van a mosógép, hát nem tudom, hogy ezt fogjuk használni, vagy egyáltalán lehet-e használni. Itt van egy zuhanyzó, illetve itt van nekünk a sauna, talán az a neve, nem srácok, mindig keverem egyébként a jacuzzit meg a saunát. Igazából kérdezitek, hogy miért mutatom be, hát miért ne, ez egy sorozat, szóval igazából be is kell mutatni, hogy mivel is van dolgunk, nem igaz, nem csak csinálni. Itt már jaj, és itt is van a Satsuma. Oh my god. Ezzel fogunk mi dolgozni. Itt van minden. Itt a garázs. Hopp, az ott mi? Na és srácok, ami nagyon bolondos, hogy MSC-be így lehet ugye menteni, mert ugye azt hiszem, hogy ha ki akarunk lépni, akkor ugye csak így lehet a quit to menü, de mi nem akarjuk azt, hogy ne mentse el a projektünket, ezért ide kell rákattintani, és így el fogja menteni a világotokat. Különben, hogyha úgy léptek vissza, akkor minden elveszik, amit abban a nem mentett verzióban csináltatok. Így ennyit a házról, és most pedig a motorral menjünk el az első legfontosabb helyünkre. Itt van mellettünk a hátsó szomszédba, vagy csak simán szomszédba, nem tudom, fogalmam sincsen. Egy ajándék, kapunk belőle pénzt, illetve egy halpálinkát, meg még valamit a Satsumához, illetve ott lesz majd a kekmet is, szóval azt is jó lenne elhozni. És srácok, itt is van igazából nekünk a első lényegesebb helyünk, majd az a fa szerez nekünk pénzt, mert el kell vinni a mamához elvileg, és ő ad érte nekünk pénzt. Amúgy egész jó pénzt kapunk érte, szóval megéri. Ha nem borulna fel ez a szar egyébként, akkor kurválás lennék. Itt van nekünk a csodálatos boríték, nyomtok egy F betűt, ki is nyílik. Itt a halpálinka, amit nem ajánlom, hogy megigyáltok, mert nem jó cucc, és akkor ugyanígy ránéztek F betű. Kaptunk 881 márkát, na ez srácok nagyon pacek. És itt van a Satsumára a turbónak a... mi ez? Jele? Vagy nem tudom, kocsi hátuljára szokták felrakni. Úgyhogy ja srácok, akkor a futót szerintem én idehozom, és akkor elkezdünk fát szeletelni, mondjuk bolondosan. Igazából ezt ugyanúgy kell elindítani, mint a robogós, srácok, semmi különbség nincs benne, azon kívül, hogy itt ezt a kuplungot, szerintem az, a kuplungot ezt így megfogjátok, lehúzzátok, hogy jól induljon, és ezt a indító gombot hosszan megnyomjátok, és már pöcöröv. És akkor ugyanúgy G-vel, meg B-vel tudtok menni, ja, és egy kéziféket jó lenne kiakasztani. Szóval ja, fel is csatoltuk, egyszerűen csak rátolattunk. Valahogy így megpróbálom így ide behozni. Igazából nagyon túlzásba esni nem kell. Na, ez szerintem szinte tökéletes. De várjál, már nem ott van, hanem ott. Fél óráig ezt fogjuk csinálni. Ide jövünk. És ketté. Az akkor rohadjál. Szóval srácok, ez igazán nagyon csodálatos munka, de én ezzel nem szeretnélek titeket untatni, hogyha így nem probléma. Úgyhogy nézzük a végeredményt, mikor már az a csodálatos plató ott tele lesz. Na szóval srácok, itt vagyunk újra, hello, sziasztok. Abba a problémába ütköztünk, hogy szó szerint mindjárt elfogy a kajánk. Pedig már megettem mindent, az a baj, már csak egy pizza maradt. Ugye a másnaposságunk miatt nagyon gyorsan ment a kajaszintünk is sajnos, szóval most muszáj vagyok beindulni a városba. Közben egyébként
fát is csinálgattam, egész jól áll, ahogy visszaérünk az lesz az első, hogy összevágjuk és megcsináljuk, de most viszont nagyon fontos a város. Hát az úttal megint csak nem szerettelek volna titeket untatni, szóval nézzük mikor már ott vagyok a boltba. És itt is vagyunk a boltba, srácok, oh my god. Ő ott már mit ügyeskedik? Hát az a baj, hogy egy kolbászt veszek és már konkrétan a fele pénzem elmegy rá. Hát ez elég drága volt, meg. Mi került ebbe 2007-be, meg, azt se tudom. Vettünk egy pizzát, meg egy kolbászt, és ugye elment az összes pénzünk, vagy nem, várjál már. Csomó pénzünk van még. Srácok, tehát úgy állunk, hogy én még ennyire sose vásároltam be. Nagyon jól megjártuk, srácok, igazából. Darabig nem kell jönni ide. Hát mindegy, most már csak egy jó hosszú út vár ránk. Szóval akkor otthon tala. Itt is vagyunk otthon, közben már voltam máshol is, nem csak a gépbe. De sikeresen hazaértünk, szerencsére mindent bepakoltam a hűtőbe, ezt figyeljétek. Nagyon atomul áll a hűtő. Srácok, szerintem igazából a kajával most egy jó darabig nincsen probléma. És srácok, mint ahogy említettem ugye a fát, azóta haladtam vele, és igazából egész jól is áll, szerintem percek kérdése, még pár fát összehasítok és rádobálok, és igazából teljesen megtelik a futó. Utána még lesz egy hosszabb utunk, mert a nagyi az elég messze van. Mutatnám, hogy áll a szekér. Így állunk. Szerintem azért ez nem rossz. Az viszont eléggé rossz, hogy nagyon stresszesek vagyunk. Szóval kéne egyet inni. Ezután visszavezettem a házamhoz, mentem egyet szaunázni, és így lement stressz szintünk, és utána meg is csináltam a fát, csak ezt gondoltam, hogy nem vágom bele, mert elég hosszú idő volt felmelegíteni a szaunát és ilyenek. Szóval ezt figyeljétek, hogy milyen is lett végül a fa. Fel is raktam mindent. Szerintem ennyi fa egyelőre elég lesz, még ezt a kettőt rárakom, mert miért? Na. És igazából így állunk a fával, nézzétek meg. Szerintem rengeteg fa van, nagyon komoly, reméljük, hogy jó pénzt is kapunk érte. Szóval ennyit a fáról, ezt még a mai videóban le fogjuk adni, szóval vigyük is el akkor a fát. Ó, mindjárt rá is tolatunk. Jó, rajta van. Megnézzük, hogy mennyire engedi. Aha. Ott már valószínűleg fal lett volna, hogyha még megyek egyet. Na, elméletileg ide értünk, és bocs, hogy itt sötét van, csak na mindegy, túl nagy volt a fény, és nem láttam úgy a képernyőt. Na, elvileg beraktuk. Most már, hogyha leöntjük, akkor jónak kell, hogy legyen. Bár még majd kicsit tolathatok. Talán. One eternity later. Elvileg leraktuk. Na, hát igazából ide hoztuk a fát. Én nem fogok itt tovább várni, leraktuk a fát, elvileg fizetniük kell, vagy majd ott látjuk, vagy vissza kell jönnünk ide, vagy leadja a postán, nem tudom, de ha nem fizetnek, akkor... Szóval srácok, én akkor le is zárnám ezt a videót, tudom, hogy megígértem, hogy elkezdjük a Satsumának összerakni a művet, de erre nem volt idő. Mindjárt kifogy a benzin is közben, csak haza kéne érni. Én voltam Vendel, a videóban találkozunk, iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le további videókról. Ciao, ciao.